Sziasztok gyerekek, itt van velünk apad. Sziasztok. Most beírok a chatre, hátra ők is írnak, reményük. Júj, ajaj, ez nagyon kicsit ijesztő, hogy ő az elsőnk. Apad veri a fejét a falba, ugye nagyon szép ő apad. Ő az első tagunk, ő apad. Meg ő Naruto Base. Hali. Beköszöntőre itt van a Naruto X. Ott vagy Haruto, nagyon kidobálja. Nagyon értékes, drága gyémántköveket, úgy nagyon menő csinálja. Meg Naruto Base, az futkos, mint Naruto. Az apám az ott áll, mindegy fa. Na én megyek innen. Esetleg megnézzük az szigetedet. Apád. Szigete. Apám sziget. Apám, megettem, lett pénzfiam. Köszönöm apám. Hát, itt a lépcső, nem működik bazán. Ja igen, de működik. Csak valamiért nem vette fel, de tök mindegy. Itt az apámnak a fürdője, itt szokott fürödni, ha jól érzi magát. Itt van az apád lakása, itt szoktak ott van autóbész is, csak az leesett a föld alá. Az meghalt a rákba. Szia! Na, az lényeg, hogy itt van nagyon szép láb, nem tudok kimondani, de Naruto Base ott szalad. Így megy. Na, és van neki 25 like-a, de 55 like-a van. De Naruto Base a legmenőbb, mert nála van valami nagyon sok like, és ő Naruto Base. Ő tudja, hogy csalt. Itt van apám, aminek nagyon szép a szemüvege. Ilyen Tesco-s rádió, nagyon Naruto, nézzük, megvizsgáltuk. Na, ez nagyon szép, nagyon Samsung. Meg itt most Naruto Base jön. Naruto. Itt szoktam megfürödni, mert nem telik otthon fürdőkádra, ez itt a kádam. Itt szoktam így lazulni mind a hárman. Itt verjük ki a lecsót. Tudjátok, elverjük a lecsót. Ott van apámnak a nagy töke. Na most jön autóbéz. Állj meg! Álljál már meg! Ja, itt vagyunk Naruto Base-en, ő még nincs itt. Nem tudjuk hol van, de itt van ez az ő szigete. Ő a harmadik tagunk. Ő a legújabb tagunk, ha jól tudom, működik a kamera is. Még nem működött a kamera. De működik, azért mondom, csak itt kicsit bagos a történet, mert látszik a kamera, csak nem tudom hol vannak ők, de amúgy egy kicsit fura, hogy nincsenek itt. Naruto Base-en, amúgy itt van valami teleportáló. Hát nem próbáljuk, de kipróbáljuk.
Hát nagyon csodálatos, nem változott semmi. Ez az ő szigetet, de még nincs itt, ez ilyen sötét luk. Hagyjuk a négereknek a lukát. Ez négereknek a luka, úgy látom. Na utóbbi szerintem kidöglött, vagy valahol van biztos, de nem tudjuk. Itt van a legfontosabb dolog, Loveb. Szereti a Fannit, ő nagyon-nagyon szereti a Fannit. Itt van a Fanninak szívemet kitépte. És akkor ennyi, már szerintem bőven elég. Én itt zárnám le a videót. Én nem tudom hol vannak amúgy meg, de amúgy tök mindegy. Nem tök mindegy, mert úgy kellett volna zárnunk a videót, hogy mindegyik háború itt van. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, és sziasztok! Jaj, nem jó. Most így menni akartam elköszönni, de sziasztok! Csomó, pápa!